Simán megcsinálod. Na, látod? Nem, menjél, felveszlek. Állj meg lefelé! Szerintem lefelé, de aztán nem tudom most. Jól lepíttem. Hú, bazd meg! Nem tudom, vagy arra. Szerintem ez jó. Milyen volt? Jó út, nem? Jó. Hát szerintem... Melyik a piros kereszt? Most a fán, nem? Akkor az. Ja. De ez is valami jó kis ösvény. Az a piros. Menj te! Kamera. Menj Miklós. Na most menjetek ketten. Menjél, indulj, hogy... Na, menjél. Legyen jó felvétel. Na, amúgy sincs rólad, mert mindig eltűnsz. Bazd meg, hogy megfogtad? Hallod? Ott megy lent az út, Miki.